és mindenkit. Én Gazdagné Kovács Krisztina vagyok, az Újbottyáni Napsugáró Irodának a vezetője. A 4 évszak című 4 hegedű versenyből álló művét a zeneszerző valamikor 1720 és 1723 között komponálta. Egy sorozat első darabja a naptári évszakhoz méltó tavasz. Ez is a többihez hasonlóan 3 tételből áll. Az első tételben a tavasz örömteli érkezése, a madarak csicsergése és egy tavaszi vihar hallható. A második tételben az alvó kecskepásztorka zenekar, az ugató kutyáját pedig a brácsa jeleníti meg, míg a harmadik tétel egy örömünnepet rajzol meg a zene eszközeivel.